Debrecenbe kéne menni. Bizony. Ugyanis február 18-án a The Zone csapata is ott lesz. Este 7-től élőben találkozhattok Pistával, Csikkal, Göbivel és a többiekkel, valamint lehet, hogy egy meglepetés vendég is érkezik. Itt a kert. Ez pedig a Voke, ahol február 18-án este a színpadon leszünk. Ezen a színpadon. Ti pedig itt lesztek a nézőtéren. És élőben nézhettek végig egy Zoner felvételt, utána pedig egy rögtönzött közönségtalálkozót is rittyentünk. Igen, lesz shop is, szóval tudtok zónos cuccokat szerezni, ha szeretnétek. Jegylink a leírásban. Sziasztok, Földes Attila és a mai The Zone tesztben a családi járműpark egyik legkevésbé izgalmas, de legmegbízhatóbb darabját fogom bemutatni, ezt a Dacia Logi-t. Tadám! Ha már Dacia Logi, akkor meg is magyarázom, hogy miért ez. 3 gyereknek kellett megfelelő méretű autót találni, amiben belefér az összes cuccuk, lehet pakolni a tetejére, és ha szükséges, akkor akár 7 ember is belefér, tehát el tudjuk vinni a kis pajtásaikat is bárhova. Dacia Logi az egy kompakt méretű egyterű, ami létezik 5 és 7 üléses változatban, első kerékhajtású. 2012 óta gyártják, és amikor 2024-ben fejezték be a gyártását Marokkóban. 1.2-es, 1.3-as turbós benzinmotorral készült, volt 1.6-os szívó, benzines, illetve az 1.5-ös dízel, ami ebben az autóban is van, ami 110 lóerős. Roppant menő ahhoz képest, hogy egy aránylag olcsó márka, már gázteleszkópok tartják a motorháztetőt. Ez az 1.5 DC motor. Lehetett még kapni 1.2-es, 1.3-as turbós benzinessel. De miért pont dízel? Azért vettünk dízelt, mert az előző autónk is dízel volt, így megszokásból. Aránylag nagy távokat is megyünk vele, és fontos volt, hogy keveset fogyasszon, meg ez az 1.5 DC, ez egy aránylag régi, kiforrott, megbízható motor. Tehát inkább ez volt szimpatikus, mint a kis turbósak. Típusibán nem nagyon ennek a motornak, főleg a 2010 előttieknél lehetett olajnyomás probléma, befecskendező baj, illetve a hajtókarcsapágyak használódhattak el hamarabb, mint kellene. Ez az 1.5-ös DC 6 fokozatú kéziváltóval érkezett, de az autóhoz volt 5 fokozatú kéziváltó is. Bár nem egy problémás motor, és 3 év garancia van az autóra, mi biztos alapon ezt kiterjesztettük 5 évre, és 5 év és kilométerre már nem emlékszem, de ez egy olyan 185 000 forintos tétel, és akkor a gari 5 év lett, ami mint később kiderült egész jó döntés volt, hogy ezt még hozzácsaptuk a vételárhoz. Mivel garanciás autó volt, így muszáj volt márkaszervizbe vinni. Az olajcsere periódus az úgy 2 évenként kellett volna járni. Én biztos alapon minden évben elvittem egy olajcserére, olajszűrőcserére, meg átnézték akkor az autót, tehát ez szerintem évente azért férjen bele, nem egy akkora tétel. Ugye ezeket nekem kellett kifizetni, tehát ezek egy olyan 37 000 és 47 000 forint körüli tételek voltak, ahogy így telt az idő, mert ugye minden második szerviz volt, ami önköltséges, ami pedig váltásban volt vele, az pedig benne volt ebbe a 180 000 forintos előre megfizetett szervizcsomagban. Végül megérte ez a 185 000 forintos extra kiadása az 5 éves garira, mert az autóba ki kellett cserélni a vezetőoldali kilincseltört, a vezetőoldali ülésfűtés, ami bekrepált, illetve a hátsó csomagtér ajtó zárjával kellett még egy kicsit bíbelődni, hogy ez tökéletesen működjön. Az alkatrészellátás az nem mindig volt gördülékeny, például a vezetőoldali ülésfűtés panel az meghibásodott, azt cserélni kellett, erre 2,5 évet vártunk, amit végül úgy sikerült megszerelni, hogy nagyon sokat segített a Balassagyarmati szerviz, hogy végül megkapjuk, és nagyjából egy pár hete be is szerelték az autóba.
Az elmúlt 5 év városi használatának nyomai azért látszanak az autón, van rajta egy kicsit meggyűrt rendszám elől, van egy-két lepatkázott dísztárcsa, illetve nekitolt bevásárlókocsi, ami valószínűleg a bevásárlóközpontok parkolójában volt, illetve jobb hátulján van egy vékony meghúzás, egy nem annyira vészes. Tehát nézzük meg az autó egyik szuper képességét, a csomagtartóját, hogy mekkora. Ez 827 literes. Nagyon viccesen csóválja a farkincáját. Nem tudom, mikor láttam utoljára ilyen csomagtartónyitó gombot. Így be kell nyomni. Na, ez itt egy irgalmatlan nagy csomagtartó, 827 literes. Nagyon nagy okosság benne, hogy a két leghátsó ülés egyesével kiszedhető az autóból, le lehet dönteni őket, és még így előre is lehet buktatni, attól függően, hogy embert akar benne az ember szállítani, vagy pedig csomagot. 7 üléses üzemmódban azért a hátsó 2 ülésre csak gyerekeket ültessünk, viszont nekik is van pohártartójuk, bevertem a fejem, illetve egy 12 voltos csatlakozóval is megoldható a mindenféle elektronikus kütyű töltése. Van ott még egy tárolóra, keszik is hátul. És az ablak is billenthető, tettem kik megfulladni a nyáron. Van pótkereke is az autónak, ez egy 50 000 forintos plusztétel volt a vásárlásnál. Szerintem egy autó pótkerékkel ér valamit, pótkerék nélkül nem az igazi, tehát ezek a defektjavító készletekkel bíbelődjön, aki akar. A Loginál a pótkereket de az autó aljára rakták, onnan kell levarázsolni, de egy igazi teljes értékű pótkerék van alatta. Csomagtartón túl vagyunk, most akkor nézzük meg, hogy belülről milyen az autó. A háttámla az osztva dönthető, ez egy 1 darabos, ez egy 2 darabos. Hát ezen a résen azért valószínűleg inkább csak kigyomozgású gyerekek tudnak bemászni oda-hátra. Felnőttet nem biztos, hogy itt bekergetnék a hátsó sorba. Megérkezett a simplebiztosítás.hu, ahol nagyon egyszerű újrakötnöd vagy megkötnöd a köteleződet és a kaszkódat. Ráadásul nem csak egyetlen biztosító termékeit látod majd, hanem számtalan kedvező ajánlat közül válogathatsz. És ami a legjobb, hogy a Simple appal egy helyen kezelheted autós ügyeidet. Emlékeztet a lejáratra, biteket gyűjthetsz a SimpleBit hűségprogramban. Mert a biztosítók az ajánlatot hozzák, a döntést viszont te. simplebiztosítás.hu 190 centis vagyok, a nekem kényelmes első ülés mögé beültem, hát itt még egy kevés hely marad a térdem előtt, nem ülök rosszul, a fejem fölött még nagyjából ennyi hely van, tehát irgalmatlan belmagassága van az autónak. Van ilyen kis tálcám, amit szerintem az életben soha nem használtunk, nem is tudom, hogy miért raknak ilyet az autóba. Az üléskárpit az nem annyira jó hozzáérni, meg elég kényes, viszont okosan, ilyen teljesen jól takarítható műanyag az első ülésnek a háttámja, tehát ezt összerugdossa egy gyerek, és egy egyszerű nedves szivacsal le lehet takarítani. Az eredeti kárpit, ami benne van szőnyeg, az rettentő hitvány, tehát erre vettem egy 18 000 forintos szettet, egy ilyen gumi tálcát, amiben a saras cipőről leolvadó hó, a mindenféle dzsuva tök jól benne marad, tök egyszerű takarítani, csak ki kell porszívózni. Mi van még itt? Hátul van kapaszkodó, itt még nem tudom, melyik gyerek rugdosta össze a plafont, ez nem is akarom tudni. Van világítás itt a második sorban, sőt a harmadikban is, és 3 Isofix csatlakozó a gyerekülésnek, hogy biztonságban lehessen utaztatni a kicsiket. Van egy pohártartó, és egy 12 voltos csatlakozó, USB-C akkor, sőt USB meg USB-C akkor még nem nagyon volt, vagy nem volt annyira elterjedt, úgyhogy egy 12 voltos csatlakozóról kell megoldani a mindenféle dolog töltését. A hátsó sorban még, ami a komfortot növeli, az, hogy elektromos ablakemelő van, ami azt hiszem, ha jól emlékszem, 30 000 forintos extra volt, de szerintem megéri. Az egész autó belseje szinte egy fröccsöntött műanyag darab, túl sok puha felület nincs rajta, sőt mondhatni sehol nincs az ülésen kívül. Egész ilyen rideg műanyag, viszont takarítani aránylag könnyű. Ami feláras volt és belerendeltük az autóba, az a bőrkormány és a bőrváltógomb, mert ez az a 2 pont, ahol az autóhoz elég sokat hozzáér az ember, és az sokkal jobb érzés egy ilyen kormányt fogdosni, mint egy
sorjás műanyag szörnyűséget. Ez teljesen korrekt benne. Az üléskárpitról már volt szó, hogy az elég hitvány. Igazából maga az ülésállító mechanizmusnál is csak pucérfémet fogja az ember, tehát sehol nincsenek ilyen kellemes tapintású műanyagok. Természetesen került bele egy kis kényes, fényes fekete zongoralak. Van itt kesztyűtartó, természetesen ez is fullon van. Itt is egy pakolópolc, egy esernyő, meg egy nem tudom milyen dobozka. Ide is lehet rámolni. Itt van a Szent Kódex, amiben vezetjük a tankolásokat, meg a mindenféle költséget. Ezt majd szerintem később meg fogjuk nézni. Nem, most nézzük. Most nézzük meg? Nézzük csak meg, mi volt itt a költség. Jó, itt van egy ilyen kis kódex, teljesen analóg módon tollal kerülnek be. Az összes tankolás benne van, mikor, hány liter, hány forint, milyen kilométerállásnál. Föl vannak tüntetve, amikor AdBlue került az autóba. Itt egy H4-es izzócsere, annak is a költsége. Mi van még itt? Itt is egy izzócsere. Egy ideig jelöltem azt is, mert minden 4.-5. tankolásra ilyen prémium gázolaj ment bele. Lehet ezen röhögni, szerintem belefér néha egy tank prémium üzemanyag. Mi van még itt? Ablaktörlő lapát csere is benne van, az sajnos elég költséges dolog, mert valami elfuserált csatlakozója van a Logi-nak, vagy nem tudom, hogy az összes Dacia-nak, olyan-e, vagy csak a Logi-nak, úgyhogy drága Bosch ablaktörlőt kellett rávenni, ami nem is nézem meg, hogy mennyibe kerül, ez fájdalmas volt. Rajta van a 4 nemrég vásárolt 4 évszakos gumi, a gumicseréknek a költsége, az ablaktörlő, hát az 14.165 forint volt, ez egy fájdalmas tétel volt, és 151.000 a 4 évszakos gumi, 5 gumicsere volt, az összesen 102.000 forintos költség volt, izzókra meg egy 10.940 forint ment el így az évek során. Gázolajból 3.903 litert fogyasztottunk el, ami 5,83 század literes átlagfogyasztásra jött ki, ami hát városba megy többet az autó, de van benne autópálya is. A kilométerbe 60 valahány ezernél járunk, 67.117 kilométer, ami eddig belekerült az autóba. Itt van a kezemben a 2020-as árajánlat, amiben a listára még rájövő extrák is szerepelnek. Tehát itt van benne ez a 7 szolos LG gyártmányú fedélzeti rendszer, ez egy 100.000 forintos extra. Ugye a hátsó elektromos ablakemelőről már volt, az 30.000. A hátsó parkolóradar kamerával 50.000 forintos tétel. A normál pótkerék is 50.000 forint. Az első 2 ülésnek az ülésfűtése szintén 50.000, illetve a Sahara Beige Fantázia nevű aranyfényezés, az egy 135.000 forintos extra, meg a 185.000-es kiterjesztett garancia, ami így 5 év és 80.000 kilométer. Az autó vételára így 5.265.000 forint volt 2020-ban, de most nézzük meg, hogy a kocsi.hu-n most mennyire lehet kapni egy ilyen 67.000 kilométert futott Dacia Logi-t. A Kocsi.hu új nyereményjátékában most egy autót nyerhetsz. Hallgasd meg a dalt, jegyezd meg az infókat és keresd meg az autót a Kocsi.hu-n. Ha megtaláltad, regisztrálj és te is részt veszel a nyereményautó sorsolásán. Rákerestünk a Kocsi.hu-n a dízel Dacia Logi-ra, 19 darabot dobott a rendszer, nézzünk meg egy párat közülük. Itt van az első 4.199.000, egy 2020-as évjárat, 158.000 kilométerrel, van 4.250-ér 21-es évjárat 82.000 kilométerrel, és keressünk egy kevesebbet futottat, mondjuk van itt egy 46.900 kilométerrel, ő 4.798.000. Ha nagyon sokat futott is belefér, akkor hát nagyon sokat relatív, 163.000 kilométerrel 2020-as kapunk 4.590.000-ér. Ugyan külsőre nagyjából annyira kecses a Dacia Logi, mint egy tengeri tehén, de vezetni mégsem annyira vészes, 4,5 méter hosszú az egész, sokkal nagyobbnak tűnik kintről, úgyhogy városban is egész jól lehet vele parkolóhelyet vadászni. Ez az 1.5-ös dízelmotor, ez 110 lóerős, tök jó nyomatékos, egész jól megy, szerintem nincsen különösebben zavaró hangja sem, és egy olyan 1000-6700-as fordulattól egész jól meglódul az egész
kaszni. Ahhoz képest egy nagy Hyundai és mégis csak egy francia tervezési dolog, egyáltalán nem franciás a futóműve, tehát nem ez a light ringatózós, sokkal inkább feszes. Ez a felszereltségi szinthez 16 szolos kerekek járnak, az egyel gyengébbhez 15-ös, az valószínűleg még kényelmesebb lenne. Ezek aránylag nagy ballonos gumik, úgyhogy egész jól lehet vele menni az ilyen szörnyű minőségű utakon is, mint amilyen itt a Váci út az irgalmatlan kátyukkal, amik most így a tél után keletkeztek rajta. Egész érdekes, hogy ránézésre úgy tűnik, hogy alufelnie van, de igazából ez egy lemezfelni, amire pont olyan dísztárcsa passzol, ami az 5 küllőt eltakarja, úgyhogy teljesen alufelnének kinéző lemezfelnie van, amin egy dísztárcsa próbálja szebbé tenni a látványt. Az autó töréstesztje nem sikerült túl fényesen, mindössze 3 csillagot kapott 2012-ben az Euro NCAP tesztjén, amivel abban az évben a legrosszabb autódíját is elhozta, tehát azt hiszem ennél nem volt kevesebb pontot szerző modell, de hogyha tudtok ilyenről, akkor írjátok meg kommentbe. Úgy emlékszem, hogy ez volt a legrosszabb. Aránylag magas építésű a Logi, tehát ilyen könnyebb terepre, földutakra is egész jól el lehet vele menni. Elől McPherson, hátul csatolt lengőkaros futóműve van, és közel nem annyira lágy meg laza, mint amilyenre ránézésre gondolna az ember. Családi 7 személyes modell létére egész jó a kormányzása, tehát nincs agyon szervózva, pontos, tényleg egész meglepő ahhoz képest, hogy milyen méretes autó. 2017-ben volt faceliftje ennek a modellnek, amikor egy kicsit kintről és bentről is emészthetőbbé tették a formát. Akkor került át, ha jól emlékszem, a Duda is a kormány közepére, mert addig itt a bajuszkapcsolón volt, és a korábbi sebességhatároló is kiegészült egy tempomat funkcióval, mert addig csak egy ilyen sebességhatároló volt benne, és az is csak azért, mert pluszpontokat lehetett szerezni vele a törésteszteken. Ennek a 110 lóerős dízelmotornak 11,6 másodperc kell ahhoz, hogy 0-ról 100 km/s sebességre gyorsuljon. A csúcssebessége a 175 km/h, ami szintén nem egy túl délceg eredmény, de az autónak annyira nagy a homlokfelülete, egész rossz a légellenállás, hogy ilyenkor az amúgy világbajnok fogyasztás az elég hamar el tud romolni. A fedélzeti rendszer az vezetékkel képes telefontükrözésre is. Az Android autó az gyönyörűen fut a rendszeren. Különösebb menetzaj sincs, kerekek felől sem jön nagy zaj. Ami szélzaj van, az is szerintem a tetőcsomagtartó keresztrúdja miatt van. Ebben egy 6 fokozatú kéziváltó van, igazából ez is egy tök jól működő valami. Szeretni nem lehet egyik porcikáját se az autónak, ez inkább egy praktikus, jó kitalált, mindennapi gásló. Budapest készen állsz. Halálosabb iramban Unis AMTS 2026. A 20. jubileum. Magyarország legnagyobb autósója. Belépőddel egyedi Porsche 911 kabriót is nyerhet. Március 13-ától 15-éig. Budapest Ungexpo. AMTS.hu. Ha valamilyen furcsa oknál fogva egy ilyen csodálatos Dacia Logira vágynál, akkor azt már tudjuk, hogy a kocsi.hu-n ezt az évjáratot dízelmotorral nagyjából 4,5 millió forintért kapod meg. Ha viszont a funkció fontos, de valamivel modernebbet, szebbet szeretnél, akkor ott van helyett a Dacia Jogger, ami nagyjából 8,5 millió forinttól kapható már egy közepes felszereltséggel, közepes motorizáltsággal. És nézzük meg, hogy az Euroleasing.hu-n milyen hitelt tudunk ehhez fölvenni, hogyha nem szeretnénk az egészet egybe kifizetni, vagy nem tudjuk. 2026-os gyártási év, a teljes vételárnak 8,5 millió forintot írunk be, személygépkocsi, Dacia, van rá valami kedvezmény, a futamidőre 5 évet állítunk be, és az önrész az pedig nagyjából olyan 4 millió forint. Erre azt mondja, hogy 86.327 forintos havi díj jön ki, ennyiből lehet egy új Dacia Joggered garanciával, új autó, annak minden megnyugtató érzésével, jó szagával együtt. Nagyjából ennyi volt ez a Dacia Logi bemutató használteszt. Ha tetszett, akkor iratkozzatok fel a The Zone összes létező platformjára. Jövünk még hasonló tartalmakkal. Viszlát, sziasztok!
Ha tetszett a videó és támogatni szeretnél minket, várunk szeretettel a Donablin, ahol még több tartalmat nézhetsz tőlünk, azonban egy sima lájkkal és feliratkozással is tudod segíteni a munkánkat. Köszönjük a figyelmet!